Ez a 41-es főút még Nyíregyházi Oros felé vezető szakasza. A nagyforgalmú utat szépen letakarították a Nyír-VV gépei, azonban az útról letérők már nagyobb bajba is kerülhetnek. Csúszós a felülete többek között a Móra-Ferenc utcának is. Az itt közlekedőknek óvatosnak kell lenniük, akár gyalogosan, akár gépjárművel közlekednek. Sokan panaszkodnak, hogy a mellékutakat nem tisztították a hétvégi nagy hó, eső és fagy után. Elsősorban a fő- és tömegközlekedési útvonalak biztonságát kell szavatolnunk, illetve kerékpárutak, járnánk. Miután ez megtörténik, akkor tudunk átfordulni a mellékutakra, illetve a másodrendű utakra. Sajnos, mivel ott eddigre lefagyott, tehát körülbelül egy 3 óra alatt kell ezt elképzelni, ez a folyamat nagyon gyorsan lezajlott, így ott már a védekezés kevésbé hatékony, nem tudunk más tenni, mint újra és újra kivonulunk és sózunk, illetve tolunk, egészen addig még el nem kopik ez a jégréteg. Sajnos ez egy nagyon nehéz feladat. Próbáljuk a jégbordákat lekaparni mindenhol, hogy legalább az autók ne akadjanak fent. Hát a síktalanítás, illetve a teljes jégolvasztásra azért még várni kell sajnos. Persze itt a Móra-Ferenc utca és a Tujafa köz kereszteződésében a jegen és a havon is látszik, hogy a városüzemeltető, valamint az itt lakók is próbálják síktalanítani az útburkolatot, azonban így is akadnak elégedetlen lakosok. Régebben jellemző volt, hogy a buszmegállókba, a buszöblökbe, edényekbe fűrészporos sókeveréket raktak, szórták az utakat, külön hólapátoló embereket bíztak meg, hogy éjjelre, nappalra a havat takarítsák el, és most tulajdonképpen nem látunk, csak most, az utóbbi napokban látom azt, hogy mozgolódás van. Tegnap éppen a gyermekem elesett, a malomkertbe lakom, a kórházzal szemben. Katasztrófa, ami ott van. Jégpáncél a járdákon. A közjárdákat a Nyír-VV takarítja Nyíregyházán, azonban az üzletek, társasházak és családi házak előtti járdákat már a tulajdonosoknak kell hó és jég mentesíteniük. Ilyenkor azt javasoljuk, hogy valamilyen módon ezt feletet élesíteni kell, tehát akár fűrészporral, akár valamilyen hamuval, vagy éppen homokkal, tehát minél kisebb legyen a csúszásnak a veszélye. És a bírság mértéke is, hiszen aki nem takarítja az ingatlana előtti járdát, az büntetésre számíthat. Helyszínen kiszabható bírság az 50 000 forint maximális értéke. Ha valakivel szemben kezd még az eljárást, akkor az 150 000 forint terjedő pénzbírsággal lehet sújtani, tehát komolyak a szankciók. Érdemes a járdákon és az utakon is óvatosan közlekedni, akkor is, ha a munkagépek dolgoznak az utakon. A sószórók gépjárművünket is beteríthetik, de akár baleset is történhet. Szombat este például Máriapócs közelében egy gyalogost gázolt el egy hótoló munkagép. A rendőrség közleménye szerint a gyalogosan közlekedő nyírbogáti nő életveszélyes sérüléseket szenvedett. Emellett napkor és Nagykáló között ráfutásos baleset történt szombaton a csúszós út miatt, Nyírtura külterületén pedig egy kamion sodródott árokba.